Ebben a videóban szeretném megmutatni, hogy én hogyan csinálom az akácvirág cefrét. 4 diszperzites vider akácvirág, 60 liter. Kiválogatjuk a zöld részeket, a szárakat, a leveleket, mert ettől keserű lehet a cefrénk, és majd átmehet a párlatba. Hordóba töltöttem, felöntöttem langyos vízzel. Mivel az akácvirágnak kevés a cukortartalma, így 8 kg cukorból cukorszirupot csináltam, beleöntöttem és beoltottam. Alaposan összekevertem, hogy jól eloszlanak az élesztők. Így kaptunk egy 15%-os akácvirág cefrét. 8 óra után beindult az erjedés, 12 nap alatt teljesen kierjedt, jöhet a lepárlás. Még egyszer rámértem egy Brix mérővel, 5,1 cukortartalmat mutatott. Én az akácvirágot nem szoktam felhasználni a lepárlás során, mert keserű lehet tőle a párlatunk. Így kipréselem, és 2 lépcsőben lepárlom. Végeredményben 60 liter akácvirág, 8 kg cukor, 50 liter vízből kaptunk 3,5 literre 82%-os akácvirág párlatot.